Határon átnyúló együttműködési programokra 1485 millió eurót hasznosított hazánk az előző uniós ciklusban, ebből több mint 30 milliárd forintnyi uniós támogatásban részesült Szabolcs-Szatmár-Bereg megye. A magyar-szlovák, a magyar-román és a négy országot érintő NPI programokban többek között természet, környezet és kulturális örökségvédelmi projektek, határ és útfejlesztések valósultak meg. A megyei önkormányzat is aktív volt, a megyei önkormányzat korábbi fenntartási időszakban ugye egyes intézményei is. Egyszer megpróbáltuk összeszámolni, 20 fölött volt az intézményi kör, aki részt vett ezekben a programokban. Abban a kivételes és szerencsés helyzetben van a megye, ami persze a történelmi hátrányunkat is jelenti másik oldalról, hogy három ilyen operatív programban vehetünk részt. Ez a magyar-szlovák és az Ukrajnát érintő négy országos program, aminek NPI, illetve jövőben ENI rövidítésre fog hallgatni a neve, és hát a magyar-román program. Nyilvánvalóan a magyar-román program a legjelentősebb számunkra, mint összegszerűségét, mint pedig a közös határszakaszt illetően, illetve a költségvetés nagyságát, illetően ez így volt az előző tervezési időszakban, és azt gondolom a jövőben is így lesz. Nagyon fontos volt számunkra a határán átívelő utak, határátkelők nyitása, ugye ez schengeni csatlakozás szempontjából Románia meglepő módon, illetve a korábbi várakozásainkhoz képest hátrányt szenved, hát több éve csúszik ez a folyamat, sőt, hát talán meg is állt, vagy állni látszik, ezért sajnos ez a prioritás nem annyira tudjuk szem előtt tartani, legalábbis a schengeni csatlakozás biztonságának a tudatában, illetve bizonytalanságának a tudatában. Reméljük, hogy erre sor kerül, és akkor a határi menti utakkal, illetve a határon átívelő utakkal is előre tudunk haladni. Ha kulturális örökségvédelem az hagyományosan fontos számunkra, hiszen olyan magyar emlékeket tudunk ilyen módon megmenteni a jövőnek, amelyek fontosak valamennyiünk számára, értékmegőrzés, illetve a turisztikai potenciálfejlesztés szempontjából is, közlekedésfejlesztésben is olyan közösségi közlekedési projektet tervezünk magyar-román programban, kiemelt eljárásrendben, amely fontos lesz Nyíregyházának, illetve Szatmár-Németinek, és ugyancsak kiemelt eljárásban tervezzük a magyar-román programban a kulturális örökségvédelmi projektjeinknek, projektünknek a folytatását, amelyen számos eredményt értünk el az elmúlt időszakban. A stúdióban köszöntöm Perényi Zsigmondot, nemzetközi ügyekért felelős helyettes államtitkárt a miniszterelnökségről. Jó estét kívánok! Egy nagyon picit még utaljunk vissza az előző uniós ciklusra, hiszen a megyei közülés elnöke is arról beszélt, hogy a megye milyen aktivitással szerepelt az előző határon átívelő együttműködési programokon. Hogyha összességében megnézzük Magyarországra, én említettem egy adatot, egy számot, hogy mennyi forrás érkezett, hogyan tudtuk kihasználni, hogyan tudtuk hasznosítani az Európai Uniós forrásokat az előző büdzséből. És itt kívánok még egyszer, hogy a határmenti programok relevanciájában nézzük, akkor a kihasználtsága az 95 vagy majdnem 100%-os volt az előző ciklusban. Itt beszélek elsősorban a magyar-román programról, ahol majdnem 300 vagy 400 program valósult meg, és szinte nem is maradt már pénz hátra, amit le lehetett volna hívni, és szerintem ez nagyon-nagyon sikeres. És ebben a megye nagyon-nagyon aktívan vett részt. A másik ilyen program volt a magyar-szlovák program, ott is kb. 95-96%-os felhasználtságot tudtunk elérni az előző ciklusban. A négyes határmenti, amiről most elnök úr is beszélt, ami régen NPI, most meg majd ENI lesz, az még jelenleg is fut bizonyos formában a program, ebben az évben fog kifutni, és reményeink szerint az új program 2017. januárjától fog majd elindulni a négyes határmentiben. Minek köszönhető ezeknek a programoknak a sikeressége? Hát szerintem nem is sikeressége, a sikeressége és meg fontossága is. Olyan szempontból, hogy összehasonlítjuk más uniós forrásokkal, amik elérhetők itt Magyarországon, mondjuk az, hogy gazdaságfejlesztés, GINOP, vagy bármilyen más pályázat, mert összegszerűen ezek sokkal kisebb alapok, ezek a határmenti programok. De szerintem nemzetpolitikai szempontból, stratégiai szempontból ezek nagyon-nagyon fontosak. Ez egyetlen alap ma Magyarországon, vagy alapok Magyarországon, ahol a határ innenső és oldalsó oldalán is tudunk ebből fejleszteni. Szóval jelenleg mondjuk hazai uniós forrásokból nem lehet egy másik országban fejleszteni, így a magyar közösségeket sem tudjuk azokból támogatni. Ez az a forrás, amit erre fel tudunk használni, és azért annyira fontos nekünk.
Hogyha megnézzük azt, hogy mekkora költségvetésből gazdálkodhatunk ebben a ciklusban Magyarország, illetve a határon átévelő programokra konkretizáljuk a forrásokat, akkor az előző nyilatkozataiban azt mondta a helyettes államtitkár úr, hogy növekszik az a keret, amit föl lehet használni most ebben a ciklusban. Igen, hát bizonyos, növekszik, biztosan megmarad annyi, mint amennyi volt az előző ciklusban. Van olyan program, ahol egy picit több érhető el. A román-magyarban egy picivel több érhető el, 60-65 milliárd forintnyi támogatásról beszélünk. Ezt persze úgy kell értelmezni, hogy a fele azt Romániában vagy Erdélyben kell felhasználni, a másik felét meg itthon Magyarországon. A szlovák-magyarban egy picivel kevesebb van, mint az előző ciklusban, de ott is körülbelül ilyen 60-58 milliárdnyi forintról beszélünk, és a négyes határ menti az nagyságokkal kisebb, mint ez a két nagy a program, de ott is tudtuk, ott is növekedni fog a teljes összeg az előző ciklushoz képest. Azon túl, hogy nagyobb összeget használhatunk fel ebben a ciklusban, nagyon sok minden megváltozott az előzőhöz képest, az egész pályázati rendszer, az egész struktúra. Ez vonatkozik a határon átívelő együttműködésekre alapozó programokra is. Hogyan változott meg a rendszer tehát? Hát először is a sikeres ugye előző ciklus után, ahol Magyarország vitte az úgymond irányító hatóságot, ez azt jelenti, hogy igazából mi döntjük el, vagy mi menedzseljük ezt a programot. Az előző ciklusban a szlovák-magyarban is, és a román-magyarban is, vagy a magyar-románban is Magyarország látta ezt a funkciót el. És partnerségi szempontok miatt, és rotációs szempontok miatt ezt 2014-ben átadtuk a román félnek, a román kollégáinknak. Most a titkárság az Nagyváradon lesz, eddig Budapesten volt, és az irányító hatóság, ami eddig Budapesten volt, az meg most majd Bukarestben lesz. A szlovák-magyar programot is átadtuk a szlovák kollégáinknak. Én úgy értesültem, és ez még nem biztos, de szerintem ez egy örömteli hír lehet majd akár a megyének is, hogy a szlovákok úgy döntöttek, hogy visszaadják az irányító hatóságot a Magyarországnak. Ennek nagyon örülünk, mert ez nagyon fontos program, egy hosszú határszakaszról beszélünk, és egy relatív nagy alapról beszélünk. Úgyhogy ha ez tényleg hivatalosan megérkezik, akkor szerintem el is fogjuk fogadni ezt a felkérést. Egyébként mi az irányító hatóságnak a feladata, a közreműködő hatóságnak és a szakmai titkárságnak? Hogyan lehetne ezt egyszerűen megfogalmazni? Mondjuk úgy, hogy az irányító hatóság az a vezérigazgató, vagy az igazgató tanács, hogyha így kérdezi, és a titkárság az meg a napi menedzsmentet viszi, és akkor ez így oszlik meg. Szóval igazából irányító hatóságnak a feje felel az egész programért, szóval írja alá, ő utal, ő dönti el, hogy szabálytalanságot kell indítani valahol, vagy sem, hogy igazából az egész teher, de felelősség, de a lehetőségek is nála vannak. Nézzük meg a programoknak a tartalmát, tehát hogy mire lehet majd pályázni, illetve milyen fejlesztések valósulhatnak meg, határon átívelő fejlesztések ebben a ciklusban. Úgynevezett kulcsprojektek lesznek. Mit jelent ez? A román-magyarban, vagy a magyar-románban úgy döntöttünk, hogy az összegnek körülbelül a felét, ami rendelkezésre áll, a megyék felhasználhatnak stratégia projektekként. Ez azt jelenti, hogy minden megyének egy vagy kettő stratégia projektje lesz. Ez azért fontos, mert ha nem lennek stratégia projektek, hanem nyílt forrásból, nyílt pályázat útján kéne elnyerni egy-egy projekthez vagy pályázathoz pénzt, akkor nem lehetne akkora összegre pályázni, mert annak van egy felső határa. Így viszont, hogy a stratégia projektekről beszélünk, akkor annak sokkal magasabb az értékhatára, az összeghatára, és így nagyobb beruházásokat is lehet ebből kezdeményezni. Ezért találtuk ezt a stratégiai projekt kérdéseket. Az, hogy a megyének, most a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéről beszélünk, milyen stratégiai projektje lesz, azt itt helyi szinten a megyének és helyi politikusoknak kell eldönteni, mi mindenben támogatjuk őket, ami jó Magyarországnak és jó a határmentítésének. Fogják kidolgozni, ötletelni a programokat ezek szerint, illetve hát az igényeket felmérni így, természetesen. Így. Lesznek-e olyan programok, amelyek folytatódnak, folytatódhatnak? Talán a két legfontosabb program, és most vagy a része a programnak a prioritása, és hogy most mindegy, hogy a szlovák-magyarról beszélünk, vagy a román-magyarról beszélünk, az egyik volt a mobilitás infrastruktúra és határátkelők építése, utak építése. Ezt talán ebben a ciklusban, ahogy elnök úr is mondta ott a bevezetőben, kevesebb hangsúlyt fog kapni a román-magyar szakaszon. És azért nem azért, mert nem fontos nekünk, sőt ez egy nagyon kiemelkedően fontos terület. De még az előző ciklusból sem adták át. 10 utat építettünk az előző ciklusban, és ebből még 9-et azt hiszem még átcsattak a román oldalon, tekintve arra, hogy ugye itt schengeni határokról, rendes határokról beszélünk. Szerintem először elsősorban azt kell elérni, hogy ezeket a határátkelőket, ezek utakat, amiket megépítettünk, ezeket át tudjuk adni,
és igénybe tudjuk venni, utána lehet majd új hátárátkölőkről és utakról beszélni. A szlovák-magyar relevanciában ugye nincsen Schengen határ, ott ugyanúgy kiemelkedően fontos lesz ebben a ciklusban is a mobilitás infrastruktúra és a úthálózat, kerékpárhálózatnak a fejlesztése itt a határmenti régióban. Van egy olyan terület, van egy olyan ágazat, amely a gazdaságfejlesztésbe is beillik, ez pedig az idegenforgalom, a turisztika. Elindult egy nagyon jó irány az elmúlt időszakban, akár román-magyar vagy szlovák-magyar relációban is. Ez folytatódhat-e, vagy kiemelt feladat lesz-e ebben a ciklusban? Hát természetesen folytatódott, mert mi próbáltunk, mikor gondolkoztunk azon, hogy milyen prioritások lehetnek az új ciklusban, megnéztük, hogy mikre pályáztak nagyon sokan, és milyen projektek voltak sikeresek. Úgyhogy ebből indultunk ki. Úgy gondoltuk, hogy ha valami egyszer már sikeres volt, akkor az újra inkább használjuk fel, és újra legyenek ott pénz alapok. Hogy itt a legfontosabb volt a környezetvédelem, akkor a kultúrás örökségvédelem. Erre most is nagyobb összeget szeretnénk szánni. Az egészségügyre most egy nagyobb összeg fog, ez az előző ciklusban nem volt jellemző a magyar-román programra, de mivel Romániában, ha jól tudom, a kórházak megyei fenntartásra kerültek, ezért a román félnek és a román megyéknek ez most egy fontos prioritás, hogy a határmenti programokban is legyen egészségügyre elérhető prioritás vagy összeg. Úgyhogy ez mindenképpen egy, nem tudom a pontos összeget, de nagyobb összeget fog jelenteni. Akkor a katasztrófavédelem, árvízvédelem, ezek azok a területek, határátkelők, mondtam útépítések, akkor ha turizmusról beszélünk, akkor mindenképpen új bicikliutak fejlesztése, építése, vendégházak fejlesztése, igazából ezekről így kell. És itt főleg ugye civil szervezetek, egyházak, és önkormányzatokról beszélünk, akinek elsősorban pályázni kell. Így van, és ez a, vagy ebben a ciklusban is tulajdonképpen a hátrányok leküzdése és a felzárkózás lesz a cél az érintett megyék részében. Igen, ez fontos, illetve amit én kívánatosnak tartanék, hogyha megvalósul sikeres projektek, ahol összejöttek partnerségek, ahol két fél megtalálta egymás, két önkormányzat, és kitaláltak valami jó projektet, vagy jó programot, én azt szeretném ki, hogy azt folytassák újra, vegyék újra egymásra fel a kapcsolatot, és mennek van értelme. Nem kell mindig valami újat kitálni, hanem hogyha a régiben az már jól működött, és van értelme, akkor azt kéne folytatni. Így van, ilyen lesz a megyében, turisztikai vonalon, például a középkori templomok útja, igen, és turizmussal fogjuk folytatni. Köszönjük szépen, helyettes államtitkár úr, hogy itt volt nálunk. Én köszönöm szépen.